első videóm, és most itt van velem a tesóm, és a Escape Poppy Playtime-mal játszunk. Na sziasztok srácok! Ez a legelső videó, és már nagyon vártam, hogy elkezdjük. Na szóval kezdhetjük. És itt van velem a tesóm is. Na, akkor indíthatjuk. Oké. Legyen. Amúgy srácok, én nagyon félek, a tesóm már nagyobb, és ő ezzel szokott játszogatni. Amúgy ezzel már nagyon régen játszottam. Esküszöm bevallom. Számoltatom neked. Na. Tudjátok nézni, hogyha esetleg beírjátok a nevét. Inkább nem nézem, én inkább Aj, lámpa! Én srácok, amúgy nagyon izgulok, képzeljem. De srácok, komolyan mondom, hogy annyira izgulok. Két nyíl... Vigyázz! Két nyílocska, két nyílocska. Oké. Csuk be! Csuk be! Csuk be! Oh! Úristen, srácok, Megijedtem. nagyon megijedtem. Itt Igen, van Hagi. nagyon ijesztő. Nagyon ijesztő. Majdnem megölt ki. Hú. Ezt elhitték? Nem, hogy majdnem megölt, valaki megmentett minket, hogy becsukta az ajtót. De szerintem utána meg egyből meghalt, mert az ember kint maradt Hagival. Várjál, tudok spinelni? Hát ez jó. Azt a sok pénzem van. Srácok, annyira Léci Flying Carpet! Nem fel. Nézd, akarsz egyet pörgetni? Jön meg. Aha. Flying Carpet. Gyere már ki. Hát ha? 2500 megint. Még egyet tudsz. 5000 gem. Én inkább megyek tovább. Én közben egy kicsit pörgelgetek. Léci 100 000 vagy ez a Flying Carpet? Nem, ez az utolsó. Amúgy nem kell követnünk a két nyilat, csak keresgélnünk. Mindegy. De nem tudsz bemenni. Jaj, jön fel! Eltűnt. Eltűnt a Hagi, ezt elhiszétek. Jön fel, és itt amikor felértek, eltűnt egyből. Mi ez? Én ezt nem értem srácok. Jaj, nem erre, itt a piros ajtóban semmi. Úgy mindjárt, de ne menj oda! A piros kulcs még nincs meg. Az lesz majd az utolsó, hogy ki... Erre van, az a baj, hogy erre van. Mire vállal? Sem. Nem arra mentem. Tudás lett. Annyira félek. Hogyha nem hallod, hogy... Jó, most visszajöttünk az elejére, ez most komoly. Oh. Valahogy itt van. Vagyis valahogy amúgy. De hova mész? Jó, ott van! Inkább megszállhatom. Hallod, gyere már! Keressük már kulcsokat. De amúgy ez lehet, hogy nekünk megmutatja, hogy hova kell menni. Miért megy vissza? Jössz?
nagyon félek. Ne arra menj szerintem inkább, de mindegy, akkor menjünk. Ott van Hagi! Hol? Hol van Hagi? Így vett el az előbb. Én csak azért is erre megyek. Jössz? Jó. Itt van velünk Dolgika, vagy mi ez? Dolgika. Ő már elment. Nem akarok most plusz frendeket szerezni. Bocsánat. Te megijedtem meg. De hogy szerezted meg? Megvan a 2 kulcsom. Ez elmegy mellettem, de ügyes. Én követem, hogy ha megmutatja. Úgy nyugodtan menj addig. Remélem. Aztán. Remélem Hagi nem lesz. Ez nagyon jön! Ez nagyon jön! Fussatok már! Nem megfordul! Szia, Poppy Boy! Tűnj már el! Hú, srácok, nagyon megijedtem. Megölett. Azt a... Hol? Volt testvérem, a kedvélte Hagi. Jó, de mióta tud oda bemenni? Hova? Oda, ahol meg lehet nézni, Aki hogy merre ez. megy. Jó, de igen, oda be tud menni. Mióta? Én ezt tudtam, mert régebben már játszottam én is ezzel. Ez most megijesztett. De hol van az a ajtó? Teljesen átértem. Jó, hogy te már a sárgát is megtaláltad. És megvan már az ő is. Egyszer régen, nagyon régen, mikor játszottam ezzel, olyan sokáig szenvedtem, hogy megtaláljam azt a kék ajtót, hogy most rossz rágondolni. Amúgy. Na, pörgetek egyet, hát ha szerencsét hoz. Léci Flying Carpet! Srácok, én Hagi jön. És mellette elmegy. Ó, 1000 gem. Engem nem érdekel, mennyit kapok, csak egy Flying Carpet. Annyira félek. De hallod, de hogy? Amúgy meg kéne várnod, nem? Akkor megvárlak itt a piros. Jó, addig mozoghatsz össze-vissza. Vagy mindegy. Jó, meg. Én hülye vagyok. De hol a Igen, kék? leestem az elejére. Itt van! Konkrétan leestem az elejére. Végre! Végre! Azt a milyen rossz belegondolni, hogy 1 éven át kerestem. Na jó, azért nem 1 éven át. Hú, srácok, nagyon most beszartam. A sárga erre mutat. Itt van a sárga is. Szevasz, én itt vagyok. Amúgy szia, te mit keresel itt? Oh! Hú, srácok, annyira félek. Jó, amúgy ezt nem kell ennyiszer elmondani. Na mindegy. 8 perce megy a szín. Tényleg. Mindegy. Na, gyere! Jön. Jó. Lássátok! Nem arra biztos, hogy nem. Ott volt egy... Srácok, képzeljétek, És arra megy! hogy láttam egy skin, amit ilyen kék volt, sárgák voltak a kezei, és így Moki úgy járt, mint egy majom. Képzeljétek. Úgy járt, mint egy majom. Az nem én vagyok? Milyen majom? De komolyan úgy járt, mint egy Moki. Ezt nem hiszem el. Ott van! Ez az! Igen, ő. Ez hova visz? Ne!
No már csak a pirosat kell megtalálni. Nekem Vagyis is. a piros ajtót. Ami könnyű lesz, mert ezek a... Úristen. Isten. Srácok, meghalt Hagi. Az komoly. Isten, én megőrültem. Nagyon megijedtem, srácok. Ki kell cseleznem valahogy, mert nem tudom, hogy hol van. Az mi? Valakinek van flying Hagi, carpetja? Hagi. Várjál, itt vagy! Igen. Keressük meg együtt a piros kulcsot. Ja. Ja, az amúgy jó, arany, erre. Marci, Marci. Gyere, mert nem arra mentem. Piros, piros, piros nyíl. Ez mi? Ja, semmi. Itt van a piros nyíl. Ó, de jó! Mindjárt kivisszük a játékot. 11 percen megy. Itt a piros ajtó. Ez az! Ez az. És kivittem! Srácok, ezt elhiszitek, kivittük. Na várjál! Kivittük. Mi a kód? Azt, aki tudja, az írja már le kommentbe. Köszönjük, hogyha tudjátok, akkor leírjátok, kérlek kommenten. Na akkor ennyi volt ez a videó. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!